Szervusztok! Németh László vagyok, a Gordió csoport alapítója. 15 éve tettük fel magunknak először a kérdést, miért van az, hogy egyes csapatok könnyedén és magától értetődően oldanak meg problémákat, míg más, egyébként felkészült, tehetséges és tetrekész csapatok nem. Már tudjuk a választ. Egyetlen órai közös csapatműködés elemzésével nálatok is megmutatjuk a hatékony teamkooperáció akadályait és erősségeiteket. Erre építjük együttműködési és a csoportos döntéshozatali működésetek tűpontos fejlesztését. A mostanra kifinomult módszer gyökerei egy 15 évvel ezelőtt indított kutatásunkig nyúlnak vissza. Ennek során 60 darab, 6 fős csapatot vizsgáltunk, amelyeknek ugyanazt a problémát kellett megoldaniuk. 30 csapat kommunikációját a klasszikus hierarchikus modell szerint szerveztük, míg másik 30 csapat pedig szabad együttműködésben kapcsolódhatott. A különbség döbbenetes volt. Azt találtuk, hogy a hierarchikus csoportok számára a megoldáshoz 4-szer annyi időre volt szükség, mint az együttműködő csoportok számára. Ez arra hívta fel a figyelmünket, hogy az együttműködés hálózati struktúrája milyen óriási hatással van a hatékonyságra. Még erősebb megállapításra jutott Alex Pentland, az MIT professzora óriási mintákon végzett kutatásai alapján. Ez egyetlen, sokkoló mondatban összefoglalva így hangzik. A közösségek hatékonysága a tagok interakciós hálózatától nagyobb mértékben függ, mint minden egyébtől együttvéve. Ezt ízlelgessük még egy kicsit, hiszen hatalmas jelentőségű felismerést tartalmaz. Nem mond mást, mint hogy a megfelelő hálózatos működés alapvetően befolyásolja a sikert. Óriási a felelősségünk és lehetőségünk csapataink hatékonyságának növelésében. Az MIT kutatásai is azt erősítik, hogy módszerünkkel jó úton járunk. Mérés, elemzés és az eredmények vizualizálása az, amire építjük a fejlesztést. Szeretném kiemelni, hogy a Gordió csoport 1998-ban HR kutatásokra jött létre, tehát otthonosan mozgunk a kutatás alapú szervezetfejlesztésben. Sok éve kaptunk egy külföldi banktól egy megbízást, ahol először vetettük be ennek a módszertannak az ősét, és remekül működött. No, de mi is történik majd pontosan nálatok? Első lépés a mérés. Az üzleti világtól és szakmától független fesztelen helyzeteket teremtünk, amit élvezni fogtok. Ugyanakkor megmutatja működési dinamikátokat és az abban betöltött szerepeteket. 15 egymás után kivetített képről konszenzussal kell megállapítanotok, hogy mi van a képen. Játékos, a mindennapi munkától távol lévő folyamat ez, amelyben az intuíció megnyilvánulhat, nincs jó és nincs rossz megoldás, ám a csapathoz való viszonyulás előtérbe kerül. A közös döntések megszületésének folyamatát videóra rögzítjük. Mindenre elegendő egyetlen óra. Ezt követi a Gordió háttérmunkája, amely a videófelvétel részletes elemzését jelenti. A rögzített beszélgetés minden másodpercének szisztematikus feldolgozása láthatóvá teszi az egyének kapcsolódásainak és a teljes csapat működésének jellegzetességeit. Hálózatelemző módszerekkel objektív képet mutatunk a közös folyamatról, szerepvállalásról, dinamikáról. Ezeket ábrákkal, grafikonokkal, konkrét számokkal támasztjuk alá. A kvantitatív elemzés néhány dimenzióját mutatjuk be itt, és láthattok néhány példát is az eredmények közül. Az elemzés következő lépcsője a kvalitatív elemzés. Konkrét ábrán azt látjuk, hogy az egyes hozzászólások mennyire járultak hozzá az eredményhez. Alapesetben egy hét múlva kapjátok készhez a fejlesztést megalapozó összefoglalónkat. A fejlesztés közös értelmezést és egy átütően gyors fejlesztési lépéssort tartalmaz, mely a miket muszáj változtatni annak érdekében, hogy jellegű kérdések megválaszolását is magában foglalja. A visszajelzés formáját előre egyeztetjük, általában egyénileg és a csoporttal közösen is megtörténik.
Már önmagában ez is csökkenti a mindennapi együttműködés egyenetlenségeit, javítja annak minőségét. A testre szabott fejlesztés fél vagy egy nap alatt történik meg. A feltárt problémák jellegétől függően 1000 módja lehetséges a fejlesztő típusú beavatkozásnak, erre hoztam itt néhány példát. Összefoglalva tehát, tapasztalataink azt mutatják, hogy projekttímek, vezetői csapatok és minden olyan közösség számára sokat tudunk segíteni, ahol fontos a hatékony együttműködés, ahol rendszeresen kell problémákat megoldani és közös döntéseket hozni. Általában még ott is látványosak az eredmények, ahol egyébként úgy érzik, alapvetően kielégítő a működés. Köszönöm figyelmeteket, várjuk a megkeresést és az inspiráló közös munkát.